Blagus Barbara, mediátor és tréner, Felső-Puja. Mediátor és tréner vagyok, az értékesítés a területem. Abban segítek, hogyan lehet jobban eladni, értékesíteni, különös tekintettel a hangunkra. Nagy cégekkel dolgozom együtt, akkora cégekkel, melyek akár 15 főt is el tudnak küldeni egy előadásra, anélkül, hogy bezárnának. Azt gondolom, hogy a nők egy másfajta energiát, atmoszférát vihetnek, és visznek is bele a gazdaságba, a társadalomba. A férfiak viselkedése más, mint a nőké egymással szemben. Ténylegesen megváltozik a modor és a hangulat, ha nők is jelen vannak a társaságban. Ahol talán érezhető lenne a különbség, azok egyes üzletágak. Ha az egy nagyon férfiak uralta szakma, mint az ipar, az autóadásvétel, a vállalkozási tanácsadás egyes területei, ott előfordulhat, hogy az első pillanatban rácsodálkoznak, ha egy nő megjelenik. De azt mondanám, ez relatív gyorsan megszűnik. Azon a területen, ahol én dolgozom, sokszor hallani, hogy a nőknek nagyobb az empátiájuk, jobban bele tudják magukat élni a helyzetbe, együttérzőbbek. Sok ügyfelem nő, és ők könnyebben azonosulnak egy nővel. Többször is hallottam a visszajelzést, hogy jó, ha egy nő volt az előadó, könnyebben tudtak az érzéseikről, gondjaikról beszélni, mint egy férfival. Ja, es war gut, dass du jetzt eine Frau warst. Ist mir leichter gefallen, hier über meine Gefühle, über die Probleme, über das zu sprechen, ja, als ich das mit einem Mann gekonnt hätte. Vállalkozás alapítás. Amikor önállósítottam magam, az volt a legnagyobb kihívás, hogy hol is kezdjem, mi a legfontosabb. Egy jó honlap, egy névjegykártya. És hogy szerzek egyáltalán ügyfeleket? Én a nulláról kezdtem, és ezek a dolgok nagyon el tudnak bizonytalanítani, ha nem tudjuk, hol is kezdjük. Hol találunk olyan embereket, akik támogatni tudnak bennünket. És én csak azt tudom mondani, keressetek annyi támogatást, amennyit csak tudtok. Az lenne a tanácsom, mert én is így csinálnám, ha újra kezdeném. Olyan valakit hívnék fel, aki már olyan szituációban van, ahol én is szívesen lennék, mondjuk 10 év múlva. Felhívnám az illetőt, és megkérném, legyen olyan szíves, válaszoljon meg 5 kérdésemet, hogy is csinálta, mik voltak az első lépései. Mert ők ezt már tudják, és szívesen tovább is adják tapasztalatukat, mindegy, hogy férfi vagy nő. Család és hivatás. Családot és karriert egyeztetni, ez egy klasszikus téma. A rossz lelkiismeret előre programozott, ha gyermeked van. Ez engem is mindig foglalkoztatott. Sokszor éreztem magam rosszul, bocsánatot kértem a gyerekeimtől, hogy annyiszor úton vagyok. Ha ma megkérdezem őket, ma felnőttként azt mondják, hogy ez teljesen oké volt. Egy erős, önálló és ezzel magabiztos anyjuk volt. Ez is lehet egy szülőkép, ami nem jelent hátrányt a gyereknek. Vállalkozó nők. Als Unternehmerin kann ich nur sagen, dass ich das erlebe bei vielen Kollegen. Mint vállalkozó úgy látom, hogy sok nő egyszerűen nem meri meglépni. Férfiak itt könnyebben lépnek, vállalkoznak az önállóságra, saját elgondolásuk megvalósítására. Sok nő ezt nem meri. Ez vidéken még inkább jellemző, mint egy városban. A tanácsom, amit itt mindenképp megosztanék, merjetek, mert nincs semmi vesztenivaló. Igaz, sokszor a munkavállalói függőségből kilépni az önállóságba félelemmel tölt el. Én is féltem. De még soha életemben nem hoztam jobb döntést, mint az önállóság. Aber ich habe nie in meinem Leben eine bessere Entscheidung getroffen.